Akár a tiltás eszközével is vissza kell szorítani a fejkendőviselést a németországi muszlim kislányok körében. Várhatóan ez a követelés is bekerül a Német Kereszténydemokrata Unió hivatalos programjába a párt ma kezdődő kongresszusán. Az egész tanácskozásnak az lesz az egyik legfőbb témája, hogy a párt határozottabban forduljon-e a jobboldali politika felé, vagy maradjon meg középe. Barna. Köszönöm szépen, Váci Gergely külpolitikai szakértő. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Itt a kongresszus elé csak itt egy kis vitaindítónak. Na, minap azt nyilatkozta Friedrich Merz, aki annak idején a CDU legutóbbi kongresszusán alul maradt, Annegret Kramp-Karrenbauer jelenlegi elnökkel szemben. Idézem szó szerint, azt mondja, a kormány munkája pocsék, Merkel mint egy kötfelhő telepedett rá. Na hát, nem lesz egy egyszerű kongresszus. Mert ugyanis lehet, hogy meg akarják buktatni a Karrenbauer asszonyt, és akkor Merz lenne az elnök, és megnyílik előtte a szék a kancellárság felé. Hát semmi sem ilyen egyszerű a politikában, de az tény, hogy ilyen szavakat a német politikában ritkán használnak. Tehát ez még talán a magyar politikában is megütné az inger küszöbét az embereknek. Az, az igazság, hogy Merkel, amikor bejelentette, hogy nem folytatja, ez az utolsó ciklusa, és ugye lemondott a pártelnökségről, akkor nem ez volt a célja, de megnyitott egy utódlási harcot. Ezt ő megpróbálta azzal lerendezni, hogy a saját kiválasztottját, tehát AKK-t javasolta a párt élére, és valóban ő nyert a tavaly decemberi kongresszuson, tisztújításon, de az az igazság, hogy egy 35 szavazaton múlott, ami 2%. Tehát Friedrich Merz 49%-ot szerzett, magyarul azért annyira nem kapott ki, hogy ne legyen legitim elvárása, vagy pedig valamilyen ambíciója, politikai ambíciója a párton belül. Hát biztos, hogy nem, mert hát nem adta föl, látszik. Látszik, egyszerre támadja AKK-t. Elég jó állása van, ahol 30-szor annyit keres, mint a kancellár lenne, tehát úgy látszik, hogy az jobban tetszene neki. Na, de meglátja. Hát politikai ambíciókat nem lehet helyettesíteni mással, és azért a CDU bajban van, tehát Merz joggal érezheti azt, hogy szükség van egy új vezetésre. Ugye Merkelnek a népszerűsége is folyamatosan erodálódik, a kormányba vetett bizalom az jelentősen meggyengült, különösen a migrációs válság óta, de az elmúlt egy évben különösen, és a CDU a választásokat idén szinte mind elvesztette, vagy ha nem is veszítette el, de a szavazó tábora az jelentősen meggyengült, és hogyha ezt a pályát követi, akkor veszélybe kerülhet akár még az elsősége is egy esetleges választáson. Tehát Merz arra próbál rájátszani, hogy Merkel szemben nő az elégedetlenség, AKK-t gyakorlatilag senki nem tartja igazán alkalmasnak, kancellárnak, és már most egyengeti a saját pályáját, és szeretne majd kancellárjelölt lenni. A nagy kérdés az, hogy ezzel most akarnak-e foglalkozni. Ugye most ez lesz az egyik legfontosabb témája a kongresszusnak, hogy egyáltalán mikor döntsenek a kancellárjelölt személyéről, de valószínűleg tartom, hogy a jövő évi kongresszus alkalmával fognak majd erről végleges döntést hozni. Annak milyen üzenete lehet, hogy a legutóbbi 4 tartományi választáson, Brandenburgban, Szászországban, Türingiában, keleti tartományok, bukott az ottani vezetés, teljesen új van, és meglehetősen törékeny koalíció, és az egy nyugati tartományban, Brémában is. Tehát gyakorlatilag azt üzenhetik ezzel, hogy a nagy pártok, a régi nagy történelmi német pártok ideje lassan lejár? Bizonyos tekintetben biztosan, mert az SPD olyan szinten meggyengült, hogy ha most lennének választások, akkor lehet, hogy csak a negyedik helyre érne oda országosan. És ugye visszatért a kelet-nyugat megosztottság, ugye erre utalt ön is a kérdésében. Mintha ez az egyesülés óta is meglenne. Valójában soha nem tűnt el. Ez így van, hogy a CDU most a türingiai és a brandenburgi választáson csak a harmadik helyre ért oda, tehát még az AfD is megelőzte őket például a Türingiában. Úgyhogy az biztos, hogy a CDU válaszút előtt áll. Az, hogy AKK-val folytatják-e, és ezáltal Merkel öröksége őrizhető-e meg, vagy pedig Friedrich Merz behoz egy új irányt. És azért hallani, hogy nagyon sok elégedetlen hang van, különösen a CDU jobb szárnya részéről, amelyik elégedetlen azzal, hogy a CDU balra sodródott az elmúlt években. Az egy nagy kérdés, hogy hova fogják ezután pozícionálni magukat, de nekem az az érzésem, hogy ez nem most hétvégén fog eldőlni, most hétvégén gyakorlatilag a konfliktusok kerülnek föl a nyilvános térbe, és a következő egy év az arról fog szólni, hogy merre forduljon a CDU. Hogy lehet most megítélni a CDU-CSU-SPD koalíció, nagy koalíciónak a
népszerűségét, mert azt szokták mondani német politikai elemzők, hogy az elnökök cseréje, hiszen mostani három elnök egy évvel ezelőtt még nem volt, teljesen új mind a három pártban, önjelöltek vannak, például Friedrich Merz a CDU-ban, vagy belső feszültségek bonyolítják a koalíciós kormányzat, hisz a szociáldemokraták azt mondják, hogy ki kéne ebből lépni, mert tovább erodálódik az ő kis népszerűségük, már amúgy is kicsi. Na de hát mi van? Előrehozott választás Németországban nem népszerű, nem is volt. A legutóbbi statisztikákat nézem, 45% azt mondja, hogy hallani se akar róla, 30-valahány, 1-2% mondja, hogy lehet, hogy meg kéne tenni. Úgy fogalmazik, hogy gödörben vannak. Tehát van egy kis kilátástalanság, nem csak a német politikában, hanem az emberek körében is. Hogyha megnézzük a közvéleménykutatásokat, valóban kicsi az előrehozott választások támogatottsága, de még kevesebben várnának az előrehozott választásoktól érdemi javulást. Tehát nem bíznak abban, mostani helyzet sem tetszik a választók nagy többségének, nem bíznak a kormány cselekvőképességében, de abban sem bíznak, hogy egy választás változást hozna. Ez egy nagyon rossz, apatikus politikai helyzet, amiben minden pártnak nehéz dolga van, de különösen a nagy történelmi pártoknak, akik együtt kormányoznak. Az SPD vezetési válságban van, EP választás óta nincsen elnökük, azt mondhatjuk, hogy az egész kormánykoalíció roskadozik. Még egy számadat, és akkor rátérünk a fejkendőre. A Frankfurter Allgemeine Zeitungban jelent meg egy közvélemény kutatás, azt mutatja, hogy négy év alatt, az elmúlt négy évben 80%-ról 57%-ra esett vissza azoknak a száma, akik azt mondják Németországban, hogy a hazájuk erőssége a politikai stabilitás. Hát pedig Európa nagy részén azt gondolják, hogy a német politikai és gazdasági stabilitás az talán az egész Európai Unió egyik legfontosabb alapköve. De úgy látszik, hogy már a németek sem hisznek ebben, és az az igazság, hogy a jelek végül is ezt igazolják. Tehát a politika, hát mondjuk úgy, hogy 2015 óta, a migrációs válság kezdete óta, az tényleg elvesztette a vezető erejét Európában, a német politikai vezetés. De a német gazdaság is közeledik a recesszióhoz, és a kérdés az, hogy ez mennyiben rántja magával az egész európai kontinenst. Más téma, de még fél percünk van, hogy azt a CDU tervezni, hogy vezessék be, hogy az iskolákban a lányok, a muszlim lányok fejkendőt ne viselhessenek. Ez mire utalhat? A migrációs politika változására, vagy ez csak egy olyan, amit ott kéregetnek, hogy azért hát ott az iskolában ne? Ezt én az egész iránykeresés kérdéskörén belül értelmezem. Sose tűntek el a jobboldali hangok a CDU-ból, csak háttérbe szorultak Merkel vezetése alatt. De minél kevésbé tűnik biztosnak Merkel és AKK vezető szerepe a párton belül, annál jobban felerősödnek majd a jobboldali hangok, különösen tekintve, hogy az AfD rendkívüli módon megerősödött a CDU-tól jobbra, miközben korábban az volt a CDU-CSU egyik fő programja, hogy tőlük jobbra nem létezhet párt. Köszönöm szépen. Köszönöm.